Dear Avatar Puriji, thank you that you are here. Please spread the divine message, your love and wisdom to all of the bhaktas of Vishwaguruji, your bhaktas. Kedves Avatar Puriji, köszöntünk itt, és kérjük, hogy terjeszd az üzenetet, a szeretetedet és a bölcsességet Vishwaguruji baktáinak, a te baktáinak. Avatar Puri kiavította, hogy Vishwaguruji baktái. Köszönöm szépen. Om Shala Puriji Mahadeva ki jai, Devadev Deveshwar Mahadeva ki jai, Shri Narayan Bhagavan ki jai, Hindu Dharam Samrat Paramahansa Swami Sri Madhavanand Puriji Sadgurudev Bhagavan ki jai, Vishwaguru Mahamandaleshwarja Paramahansa Swami Sri Maheshwaranand Puriji Gurudev ki jai. Sada Shiva Samarambham Shankaracharya Madhyamam Asmadacharya Paryantam Vande Guru Paramparam. Gurur Brahma Gurur Vishnu Gurur Devo Maheshwara. Gurur Sakshat Parabrahma Tasmai Shri Guruve Namaha. Salutations to the Cosmic Self. Üdvözletem a kozmikus önvalónak. Salutations to Srila Puriji Siddhapit Parampara. Az Alak Puriji Siddhapit Paramparának. My pranams to our beloved Gurudev, His Holiness Vishwaguru Mahamandaleshwarja Maheshwaranand Puriji. Tisztelt, szeretett Gurudévánknak. That's it? And Hari Om and good evening to all of you who are present here. Hari Om, jó estét minden jelenlévő. How do you say good evening? Hogy mondjátok? Jó estét. Jó estét. Jó estét. I just know Yonapot Kivano and Köszönöm szépen. That's it. Csak ezeket tudja, magyarul. And now I learned what? Jó estét. Good. Happy to be back here in Budapest. Boldog vagyok, hogy visszajöttem Budapestre. The last time I was here was I think 2018, right? Azt hiszem 2018-ban voltam itt. After Web, or in Délután. between of Web actually. And I think at that time we had like some Hindu temple also here. Yes, and we had a pandit here. Yeah, És all gone. Yes. még itt volt a pandit, a mandirban, ott is voltam. Are we live or we are just recording? Ez most élőben megy, vagy csak felvétel? No recording. Very good. So now as you know that you're not live, you can be more happy, joyous, more conversation, you know. Tudjátok, hogy most nem megy élőben, akkor most lehető örömtelibbek. Because most of the time we are stuck in thinking how we will sound or how we will look or nothing. So now we are not live, so relax. Legtöbbször arra gondolunk, hogy majd hogy nézünk ki, de most, hogy nincs élő közvetítés, most ellazulhatunk. We are alive, but not live. Ez szójáték, a live az azt jelenti, hogy élő közvetítés, a live pedig azt, hogy élő. Tehát, hogy nincs élő közvetítés, de élő. And let's try to be happy and joyful as long as we are alive. És próbáljunk örömteliek lenni, amíg élünk. Because after we are not alive, then I don't think there will be anyone watching us smile. És azt gondolom, hogy miután majd nem élünk, azután már nem figyel minket senki. How many of you were in Debrecen or any of the past lectures or watched webcast? Hányan voltatok a debreceni vagy a korábbi programokon, vagy néztétek a webcastot? Good, not many, so I can repeat what I said. Az nagyon jó, ha nem sokan, akkor itt ismételhetem magam. Otherwise we were scrambling through what I will speak, and then now I'm more free, you see. Akkor most így szabadabb lehetek. But to be honest, you know how it works? Tudjátok, hogy megy ez? Doesn't matter how much I prepare, or doesn't matter what I think I will speak. When I sit here, I do Naham Karta, and what comes, comes. Nem számít, hogy mennyit készülök, vagy mennyire átgondolom, hogy miről fogok beszélni. Mikor itt ülök, akkor a Naham Karatával az jön, ami jön.
That's why I say we are just the channels. Ezért mondom, hogy mi csak csatorna vagyunk. The speaking one is there, the big boss. Ő az, aki beszél, a nagy főnök. He speaks through me. Ő beszél rajtam keresztül. That's why I say he is with all of us, within all of us. És ő mindannyiunkban benne van. You see the beautiful photo of Hanumanji there on the altar? Látjátok Hanumanji szép képét az oltáron. When Hanumanji was asked, where is your Ram, where is your Sita? He opened his heart and said, here they are. És mikor Hanumanjit megkérdezték, hogy hol van a te Rámád és Szítád, akkor felnyitotta a mellkasát és megmutatta, hogy itt. In the same way, Gurudev is within our hearts. Hasonlóképpen Gurudeva a szívünkben honol. We are looking everywhere around. We are looking everywhere around. Mindenhol keressük, But we don't look within. de belül nem. We need to start looking within. Hogyha elkezded belül keresni, And then we will find the answers to everything. akkor mindenre megkapod a választ. We always are searching answers outside. Mindig kint keressük a válaszokat. Why might that be? Miért van ez így? Any guesses? Mit gondoltok? Because we are not trying to trust ourselves enough. Mert nem bízunk eléggé magunkban. Anyone remembers the 4 kripas which we were discussing also in summer last time? 4 types of blessings. Emlékeztek-e a 4 áldásra, amiről nyáron szó volt? A 4 Okay, kripa. so we do it. The first kripa, as Holy Guruji said, was Deva kripa. Az első az a Deva kripa áldás. Kripa means blessings. Kripa azt jelenti áldás. So the first blessings are from the god and goddesses. Az első az az istenektől, istennőktől jön, első áldás. You might ask why? Megkérdezhetitek miért? Because out of 8.4 million creatures, we got the birth of humans. Mert hogy a 8,4 millió féle élőlényből megkaptuk az emberi születést, ezt az egyet. We went through everything. Mindegyiken keresztül mentünk. Snakes, scorpions, cockroaches, spiders, dogs, cats, everything basically. A kígyók, a csótányok, a kutyák, a macskák, Ants, yes. minden. And at the end, finally, we get this life. És végül is végre megkaptuk ezt az életet. Eating, sleeping, and reproducing are also done by animals. Enni, inni és szaporodni, ezt az állatok is jól tudják. But we have something between our ears. De nekünk van valami a 2 fülünk között. And that is? Ez. It's interactive satsang. We do not have lives. Ez egy interaktív satszang, ne csak hallgassatok. Brain, viveka, something here, you know. Az agyunk, a vivékánk, ami itt van valami. But for now what I'm saying is going from this ear in and from this ear out, no? De amit én most mondok, az az egyik fülönbe, másikon ki, ugye? Try to put it in one ear, process it a bit, and what you don't like, you take it out. Próbáld úgy csinálni, hogy bemegy az egyik fülön, de ott picit egy kicsit keringes belül, és azután menjen ki a másik fülön. Don't worry, I'll be gone in 1 hour. Csak 1 óra lesz. So enjoy. Élvezd. See, you all look so much joyful when you laugh. Mindannyian olyan szépek vagytok, mikor nevettek. So instead of looking outwards, we look within. So first the kripa is Deva kripa. Tehát ahelyett, hogy kint keresnél, belül keresed, And as, Isten áldása. and as Gurudev always said when I was younger, Ye Guru- manushya jivan bada anmol hai, ise vyarth nahi gamana chahiye. You want to translate that? Yes, but I can't. Gurodeva mindig ezt mondta, Which means this human life is very precious. We should not waste it. az emberi élet nagyon különleges, ne pazarolд el. So the first blessing is that we are born in this human body. Tehát az első áldás az, hogy emberi testbe születtünk. How we use it or not, that is different point, but we have it first. Hogy használod, hogy nem, ez más dolog, de megvan. Second kripa or the second blessing is A második kripa pedig,
The second blessing and kripa is the kripa of the Shastras. Shastra kripa. A sásztrák áldása, ez a második. If we are going to school, college, work, bhajan books, scriptures, Bible, Quran, anything that we are reading through, any type of book that we are reading, if the knowledge is getting inside of us, that is the blessings of that book. Hogyha az iskolában, az asramban, bárhol valamilyen könyvet olvasol, amiben tudás van, és az beléd megy az a tudás, akkor ez a második áldás, a sásztrák áldása. The third blessing is, which we all have and which we all believe in, is, yes, louder please, Guru Kripa. Hangosan mondjátok, a harmadik áldás, amelyben mindannyian részesültünk, a guru áldása. Guru Kripa is the Kripa which we all have. A guru kripa, amelyet mindannyian megkaptunk. And it is said, Guru Kripa hi kevalam, Így mondják. Shishya Kyananda Mangalam. Even if we are wrong, you say it out. Hogyha rosszul is mondod, akkor is mondjad. So the third Kripa is the important Kripa, which is Guru Kripa, the blessings of the Guru. A harmadik, egy nagyon fontos kripa, a guru áldása. But Holy Guruji always said the fourth Kripa, or the fourth blessing, is the most important one. De Holy Guruji mindig azt mondotta, hogy a negyedik kripa a legfontosabb. Which is Khudki Kripa, which means the Kripa of ourselves. Ami pedig a saját magunk áldása. Because the Guru will grab our hand and show us the path, but he will not drag us to that path. Mert a guru megfogja a kezünket, megmutatja az utat, de nem rángat végig az úton. Walking to a certain path, on a certain path, is at the end of the day whose decision? Végül is kinek a döntése az, hogy milyen úton mész végig? It's our decision. A saját döntésünk. You all now came here, there were many options, there were maybe concert, movie, parties, pubs, I don't know, whatever you want. But instead of going to Kusanga, you all decided to come to Satsanga. Ide jöttetek, pedig nagyon sok lehetőség lett volna koncertre, moziba, esetleg kocsmába, valamilyen kúsánkba, de mégis ide jöttetek. I mean, for some youngsters, I think that would be more fun, no? A fiatalok lehet, hogy azt gondolják, hogy valami szórakoztatóbb lehetne, But don't worry, I can also be fun. de én is tudok szórakoztatni, ne aggódjatok. So this is the decision making which we are doing. Ez a döntési folyamat, döntést meghoztuk. This was not my choice. I didn't pull you all to come here. Ez nem az én döntésem volt, hogy ti ide jöttetek, It was you. hanem a sajátotok. So the fourth Kripa we are using. Viveka we are using, you see? Tehát a negyedik kripa így működik, használjuk a vivékánkat. Guru means from darkness to light. Guru azt jelenti a sötétségből a világosságba. He is that lamp who shows us the right path. Az a lámpa, amely megvilágítja a helyes utat. But walking on that path which he shows us is us. De nekünk kell menni azon az úton, amit ő megmutat. You know what's the best part? How many of us have problems in life? Tudjátok, mi a legjobb része, hogy mennyiateknek van gondja az életben? Come on. Slightly better. Kicsit jó. Okay, now how many of us have problems? Mindannyiatoknak van. Kinek So, van? you know what's the best part? Mi a legjobb rész? We have one problem. Egy problémánk van, Then we start solving the problem. és aztán elkezdjük azt megoldani. And then what do? Akkor mit teszünk? We try to find a problem within that problem. Megpróbáljuk abban a problémában megtalálni a problémát. And before we can even solve the first problem, we have the third problem. És mielőtt már az első problémát meg tudnánk oldani, már a harmadiknál tartunk. And our head becomes nuts. És akkor We just become, How many of us love peace? World peace we all do, inner peace. Hányan szeretitek a békét, a világbékét mindannyian, de a belső békét? We love it, but do we follow it? Mi szeretjük, de követjük ezt. What is this? Oh, you're asking for something, okay. Here. What?
You know, this is ATM machine for chocolates. When kids are around me, they're always... Amikor a gyerekek itt vannak, az evőgép, csoki evőgép. But you know, I need to bribe them because this is my future, come on. De meg kell őt vesztegessem, hiszen ő lesz az én jövőm. You all are Vishwaguruji's pillars and my beautiful family, but I also need someone who is going to be in my old age to take care of me, you know. Ti vagytok Vishwaguruji oszlopa, de nekem az idős napjaimra is gondolnom kell. Don't worry, I'm already getting old. I'm getting white beard and I have half white hair. De ne aggódjatok, már őszülök. You guys are much younger than me, especially the ones who are sitting in the chair like Dad Puri, you know. He's the youngest. Sokkal fiatalabbak nálam, akik a székeken ülnek, különösen Tyák Puri. But you know why he looks so young and fresh? Tudjátok, miért néz ki olyan frissnek és fiatalnak? Because there's someone sitting there with glasses. Mert hogy ott ül valaki a porrakkal. Because what is important? Szemüveggel. You know what is important? Love. Mi a fontos? A szeretet. I get the point. We'll men talk later. Majd a férfiak beszélnek egymással később. You know that we are staying in the same house and she will beat you up in the night? Tudjátok, az ő házukban laktam. But you're used to it, I know. So, what is most important is bhava. Bhava means feeling. Mi a legfontosabb? A báva, az érzések. Why is feeling important? Miért fontos az érzés? Because we are cooking. This guy is such an idiot. Still I'm cooking for him for the past 40 years and I'm fed up. And that energy then he eats. Mert ha például főzöl, és olyan gondolataid vannak, hogy már 40 éve főzök ennek a hülyének, akkor ezek a gondolatok belemennek az ételbe. But when we cook with love and devotion, then that food, whoever eats, gets that energy. De hogyha szeretettel, odaadással főzünk, akkor megkapja azt az energiát. You know that there's place here, you guys can come. Itt van hely, ide jöhettek. Hariom. Welcome. Üdvözöllek benneteket. If it's Gurudev's house, then it's my house, so you're welcome to my house. Tehát, ha ez Gurudev háza, akkor az én házam, tehát üdvözöllek benneteket az én házamban. That's why I don't treat myself as a guest, because you all are my beautiful family. Tehát ne kezeljetek engem úgy, mint egy vendéget, hiszen ti vagytok az én szép családom. And that's why we should stay united. Ezért maradjunk egységesek. Because if the problems don't exist, and even if they do, if we have a lock, there has to be a key. Mert hogy a problémák nem léteznek, és hogyha léteznek, akkor is, hogyha zár van, akkor kulcs is van. And if we lose the key, then what do we do? Hogyha elveszítjük a kulcsot, mit teszünk? No, Tyag Puri, not you. I know what you do. Ne, te Tyag Puri, tudom, hogy te mi. What do we do when we lose the key? Mit csinálunk, ha elveszítjük a kulcsot? Any guesses, or I'm throwing my balls to the wall? Valaki mondhatna valamit. Search for another one, or make another one, or the last solution is Tyag Puri's solution to break it. Akkor keresünk egy másikat, vagy csináltatunk egy másikat, vagy pedig Tyag Puri megoldása, hogy betörünk. But there is a solution, right? De mindenképpen van megoldás. The solution is that at the end of the day we will manage to unlock or break the lock. És végül is tehát kizárjuk, vagy pedig betörünk. But most of us try to find the easy solution. De a legtöbben a könnyű utat próbáljuk megtalálni. Which is giving up. Hogy feladjuk. Is that the solution? Megoldás ez? No. Nem. Nay. See, even she knows that that's not the Ő solution. tudja. When we are climbing, how many of us like trekking or climbing mountains? Hányan szeretnek túrázni, hegyet mászni? Don't worry, in this one my hand is not going up. I prefer driving. Én nem teszem fel a kezem. But most of us have climbed staircases or mountains. De legalább lépcsőre már fölmásztatok. If not, imagine that the lift is not working. Ha nem, akkor is képzeld el, hogy nem működik a lift. And we are climbing 15 floors. És hogy 15 emeletre mászunk föl. But on the 15th floor, Gurudev is sitting there. De ott ül a 15. emeleten Gurudeva. So we are climbing those stairs
we are climbing, we get tired, and what do? We sit and relax and take a break. Megyünk föl a lépcsőn, de elfáradunk és leülünk pihenni. For example, I was in Brno now recently, Brnoba voltam most, in Czech, Csehországban, and the people who are with me decided that it's the best idea to go for a walk, as they know how much I love it. és a ottaniak azt gondolták, hogy a legjobb, ha sétálni megyünk, mert tudták, én mennyire szeretem. Even today, we were walking, I walked till here, but then we found this electric lime scooters and I came with that. És most is sétáltam ide, de szerencsére találtunk ilyen elektromos rollereket, és azzal jöttem. It's more simpler. Az egyszerűbb, I did my steps for today. és akkor megvan a lépésszámom ma. But if we know that, okay, we were in Brno. So they decided to go for a walk. Úgy döntöttek, hogy elmegyünk sétálni. And they took me to the topmost place of the city that I can see the whole city. És elvittek a város legmagasabb pontjára, hogy beláthassam az egész várost. And doesn't matter how many times on the way I decided, nah, we are turning back. És nem számít, hogy hányszor döntöttem úgy, hogy forduljunk vissza. I didn't. Nem tettem. And once I reached that spot and saw the whole city, it was beautiful. De amikor mégis fölértem a legmagasabb pontra, és átláttam a várost, akkor az szép volt. So coming back, we reached the 4th floor till now. There are still 11 floors to go to see Gurudev. Hogyha a 4. emeletnél tartunk, akkor még 11-et kell fölmenni Gurudéváig. That we don't give up. We just continue, take a break, think about it, contemplate, do what you want, create problems, solve problems, but continue. De ne add föl, az a lényeg, pihenj meg, legyenek problémáid, old meg a problémáidat, és azután folytasd. Because the end result is beautiful. Mert a végső eredmény az szép lesz. And if we give up, it's much easier to go downstairs. De hogyha feladod, sokkal egyszerűbb visszamenni le. But guess what happens after that? De akkor azután mi lesz? Mit gondolsz? We go in regretting mode. Akkor sajnálni fogjuk. I wish I would have done this, or I wish it was done in that way. Úgy szerettem volna, ha meg tudtam volna szenni. Úgy szerettem volna, ha úgy lett volna. But that is the past. De ez már elmúlt. And what are we doing now? És akkor most mit csinálunk? Where are we now? Mit csinálunk most? In the present. A jelenben. Can we change something that we did in the past? Meg tudunk-e változtatni bármit, ami a múltban volt? I'm again shooting bullets on the wall. Yes, no, some reaction, come Megint a on. falnak beszélek, valamit reagáljatok. I think I should sit on that side because I hear yes or no's from here but not from there. Ez falrahány borsó, amit beszélek, azt gondolom, hogy átülök amoda, ahol ti vagytok, és akkor talán válasz lesz. And if we can't change something, what is in the past, then is there sense of us contemplating and bothering about what has happened? És hogyha nem tudjuk megváltoztatni a múltat, akkor mindig ezen rágódunk. And what will happen in the future, do we know that? És tudjuk-e, hogy a jövőben mi fog történni? No. If we don't know that, then we should not bother even thinking about that. És hogyha ezt nem tudod, akkor minek aggódsz amiatt? We are now sitting here, having a beautiful satsang, have a beautiful family gathering. We be now. Most itt ülünk a szatszangon, a családi összejövetelen, legyél a jelenben, a mostban. If we get birth, then what happens? Ha megszülettél, mi lesz? We die. So Meg fogsz halni. which means what comes goes. Ami jött, az elmegy. So if happiness comes, that shall go. Hogyha jön az öröm, az majd elmegy. But the best part is when happy moments come in our lives, what are we bothered with? Hogyha a legjobb az, hogyha örömteli pillanatok jönnek az életben, akkor minek aggódjunk? What will happen when this ends and something bad happens? Mi történik akkor, ha ennek vége, és utána más jön? But when we are going through a low period in life,
De hogyha az életben valamilyen mélyponton vagyunk, then we don't think, oh, when will this end and I will again have good moments. No, then we will go deeper in that low moments. akkor nem gondolunk arra, hogy ennek majd vége lesz, és utána jobb lesz, hanem még mélyebben belemegyünk. Why? Because we don't like inner peace, we like chaos. Mert mi nem szeretjük a békét, hanem a káoszt szeretjük. You know, we're sitting, oh, I'm flying to India, or I'm flying now here, and I'm eating pizza in Italy, and Ilyenekre gondolunk, hogy itt ülök most, és akkor most Indiába repülök, pizzát eszem. or sorry, not pizza, lecho. Lecsót. So when we are, sorry? Yeah, see? So that's the problem. We try to catch on things. Megpróbáljuk elkapni a dolgokat. This world is a spider web. This world is a spider web. A világ az egy pókháló. And did you ever see an insect getting stuck in a spider web? És láttatok-e valaha olyat, hogy egy kis rovar beleragadt a pókhálóba? What does it try to do? Mit próbál tenni? Try to escape. Megpróbál elmenekülni. And at the end, what is the result? És mi lesz a végén? It gets tired and gets more entangled in that spider web. Hanem egyre fáradtabb lesz, és egyre jobban belekabajodik. So this Maya world is a spider web. Maya is illusion. This all what we are getting stuck in is we are just trying to run away from Maya. A májának ez a világa, ez a pókháló, minél jobban megpróbálsz elmenekülni, annál jobban belekabajodsz. Don't run away from it, work with it. Ne szaladj el előle, hanem dolgozz vele. Same as with thoughts. Don't get stuck in it and try to run away from your thoughts because that is the nature. It will come and go. Ugyanez van a gondolatokkal, ne próbálj megszabadulni a gondolataitól, mert akkor egyre több lesz, hanem csak engedd el. When we are meditating or doing our mala and then thoughts come and then we are trying to get rid of that thought, but that is creating us running behind that thought. Hogyha meditálsz máláddal, és jön valamilyen gondolat, és megpróbálod azt eltaszítani, akkor az azt jelenti, hogy csak futsz azután a gondolat után. The same theory applies. What comes will go. So if the thought came, it will go. Ugyanez van itt is, a gondolat jött, akkor az majd el fog menni. We stay right on our path. Hanem az a fontos, hogy az útunkon maradjunk. We continue doing what we are supposed to do. Azt folytassuk, amit csinálnunk kell. But is it ever enough? Elég ez? No. We always want more. Mindig többet akarunk. We always are looking for more. Mindig valami többet keresünk. That is the human nature. Többet várunk, ez az emberi természet. But we try to work with it. De próbálunk ezzel dolgozni. The garden of the neighbor is always looking greener. Szomszéd kertje mindig zöldebb. But the problem is we don't know how much fertilizer the neighbor used or how fake the grass is. De nem tudod, hogy ő mennyi műtrágyát használt, vagy lehet, hogy az műfű. In Srimad Bhagavad Gita, Krishna Bhagavan told Arjuna that it is better to fail in our own dharma than to copy and pass in someone else's dharma. És a Bhagavad Gitában az Úr Krishna azt mondja Arjunának, hogy jobb, hogyha a saját dharmádat végzed, és abban kudarcot vallasz, mint hogyha valaki más dharmáját próbálod másolni. We follow our path. Az utunkat követjük. If we try to copy and follow others' path, most probably it will be, we always think that this job is better, or this is better, that is better. What we have is never good. Hogyha próbáljuk valaki másnak az útját másolni, hogy ez jobb, meg az jobb, az sose lesz jó. Azt gondolod, hogy amit én csinálok nem jó. But in reality what we have, we should be satisfied with that. What we don't have, if it's going to happen, we will get it. If it's not going to happen, we won't get it. Legyél elégedett azzal, ami van, mert ami nincsen, hogyha meg kell kapjad, meg fogod kapni, ha nem kell megkapjad, úgyse fogod megkapni. I heard a lot of kopni, but yeah. It is to get. To get, okay. So, what we do, we get in return. It's simple.
what we do, if we do bad karmas, we get bad karmas back. If we do good karmas, we get good karmas back. Hogyha rossz karmát csinálunk, akkor azt kapjuk vissza, a jót, akkor azt. That's why Gurudev always said, if we slaughter one animal or one specific animal, we become that and we get chopped off that many times, as many times we chop the head of them. És ezért, hogyha valamilyen állatot megölünk, mondja Gurudeva, akkor abban fogunk újjászületni, abban a formában, és ahányszor megöltük, annyiszor. And if we think that this world where we are living right now is bad, Ha azt gondoljuk, hogy ez a világ, amiben most élünk, az rossz, let me tell you it's not. akkor azt mondom, hogy nem. We might know that there are 4 yugas, right? A jóga az jó, ezt mondjuk. There are 4, Satyug, Dwapar-yug, Treta-yug and Kali-yug. Tehát ezek a jugák vannak. We are in Kali-yug, the last yuga. Mi a Kál jugában, az utolsó jugában vagyunk. And guess what? És akkor mit gondoltok? Kali-yug is just a baby. Az csak a kisbaba a Kál juga. We just started. Ez a kezdet. It is written in the Puranas that at the end of the Kali Yuga, the lifespan would be so short that an 8-year-old girl would be a grandmother. És a Puránákban az van leírva, hogy a Káli juga végén olyan rövid lesz majd az élet, hogy egy 8 éves kislány az már nagymama. So basically it means by 10 we are dead. Ez azt jelenti, hogy vége az életének. And the height of us will be that the whole city could fit under one tree. És, That's how tall we will be. és olyan az egész város el fog férni egy fa alatt. And now we just have Jiva Bhakshate in the sense that we are slaughtering animals and this and that. At that time we will be having cannibalism. We will eat each other. És most csak az állatokat öljük, de akkor már egymást fogjuk enni, mint a kannibálok. So do we want that? Akarjuk ezt? No. So what is the solution? Nem akarjuk, akkor mi a megoldás? Guru Bhakti Kevalam Shishya Ananda Mangalam. When we have bhakti, when we have devotion towards the Gurudev, then all the problems are solved. Hogyha van baktink, odaadásunk Gurudeva iránt, akkor minden problémánk megoldódik. But for that we need to trust and surrender, which is hard, I know. Ehhez szükség van a bizalomra és az odaadásra. Tudom, hogy nehéz az. But once we manage it, we will be in bliss and happiness. De hogyha eléred ezt, akkor áldásban leszel, és boldog, üdvös állapotban. But when we start trusting ourselves and say whatever I'm doing is good, and I am beautiful as I am, I don't need anything else, I am good, I am fat, but I'm good, don't worry. És hogyha viszont elégedett vagy abban a formában magaddal, hogy azt mondod, hogy amit csinálok az jó, ahogy kinézek az jó, kövér vagyok, de az nem baj. We all are beautiful souls. Mindannyiunknak szép lelke van. And what makes us more beautiful? És mi tesz minket még szebbé? That we all are one united family. Hogy egy egységes család vagyunk. And whose family are we? Kinek a családja? Vishwaguruji's family. Vishwaguruji családja. Incarnations as Vishwaguruji are very rare. Vishwaguruji inkarnációi nagyon ritkák. So we are very blessed that we are born in the same era as him. Nagyon szerencsések vagyunk, hogy abban a korban születtünk, amikor ő. And why? Because we don't want to end up in the end of Kali Yuga. We want to hopefully attain the moksha and get done with this cycle. És miért? Mert nem akarjuk átélni a Káli Yugának a végét, hanem hogy elérjük most a moksát, és hogy akkor vége legyen ezeknek a köröknek. We are born and then what? We are from mother's lap to the cradle, and then mother's lap and the cradle. És akkor megszülettünk, és a anyaből a bölcsőbe kerülünk. And then we go from homeschool. És aztán akkor otthon, iskola. And then we have work, home. És aztán munkahely, otthon. And then what comes? Mi jön aztán? No, before hospital. Még a kórház előtt. When you turn 65-70.
amikor 70 éves körül leszel, 65, milyen Pension? akkor? A nyugdíj. But Swamiji always said it's not pension, it's tension. Swamiji mindig azt mondja a szójáték, hogy pension az tension, tehát hogy a nyugdíj az feszültség. And why is it tension? Miért? Now comes the part which you said. Hospital, home, hospital, Most jön az, home. amit mondtál, az, hogy kórház, otthon. And then guess what? És aztán mi jön? Death. But that's not the end. It's death, birth, death, birth, death. Az se a vége, mert akkor meg az van, hogy halál, születés, halál, születés. So it's a never-ending cycle. Ennek a körforgásnak sosincs vége. And aren't we fed up with this already? Nincs eleget belőle. So that's why we have bhakti. We have all the tools. All of us have the tools which we need. Mindannyiunknak megvannak az eszközeink, amire szükségünk van a bhakti. But we don't utilize those tools in a proper manner. De nem használjuk jól őket. Before our exams, before our tests, Gurudev, God, whoever we are praying to, please let me pass in these exams. I can't fail in this. I need to pass in this. Amikor vizsgázunk, akkor azt mondjuk, hogy Gurudeva, segíts, hogy átmenjek ezen a vizsgán, át kell menjek ezen a vizsgán. Annapurna, there's place here also. Yeah. Yeah, most welcome to come. Hely. Come. Relax. Gyere előre, és lazíts. So, where was I? Somewhere. Cool. So, Hol tartottam? yeah. See? A I was vizsgánál. just checking if you guys remember. I remember. Csak ellenőrzöm, hogy figyeltek-e. So, whenever we have problems, whenever we are in doubt, whenever we are upset, then we remember them. Amikor valami problémánk van, vagy gondunk, akkor eszünkbe jut. And when everything is good and we are on the vacation, going to the beach, then mala, in the evening we will do. És hogyha minden rendben van, nyaralunk, kint vagyunk a strandon, akkor az eszünkbe jut a mála, hát majd este csinálom. That's the problem. We remember them only when we are in problems or when we are down. Tehát ez a gond, hogy csak akkor jut eszünkbe, hogyha valami bajunk van, vagy rossz kedvünk van. But the truth is that He's always residing in us, within us, with us, everywhere. De az igazság az, hogy ő mindig bennünk van, mindig velünk van, mindenhol. Doesn't matter if we forget Him, He doesn't forget us. Nem számít, ha te elfelejted, ő nem felejt el. Even if you show up to Him after 10 years, He will still have those open arms and say, come my child. Hogyha 10 évig nem jössz, akkor is tárt karokkal fogad. And trust me with that, because I went and experienced my life with other gurus also, because when Swamiji sent me for training and for learning, then I went through much harsher environments than it is with Gurudev. És megbízhatok abban, amit mondok, mert életem során találkoztam más gurukkal, ugyanis Vishwaguruji elküldött más gurukhoz, és azok sokkal szigorúbbak voltak, keményebbek. So with experience, I'm saying he's the one of the most generous, loving, kind-hearted, understanding, open-minded, many other things. So we are all blessed to have him in our lives. Tapasztalatból mondhatom, hogy ő a legmelegszívűbb, legnyitott szívűbb, és mindannyiunk számára. And the only person who can see all the past, present and the future is the Trikaldashi Guru. És az egyetlen személy, aki lát mindent a múltban, a jövőben és a jelenben, az a Trikaldashi, a Guru. So if we believe that we are his and he is ours, and he always said after many satsangs that you all are in my heart, I am yours, you are mine. És ahogy ő sokszor elmondta minden szatszangon, hogy ti mindannyian a szívemben vagytok, ti az enyémek vagytok, én pedig a tietek. You know what that means? Mit jelent? My problems, my happiness, your happiness, my sadness, your sadness. If everything is his, then let him deal with it. Ez azt jelenti tehát, hogy az én örömöm és az én bánatom, az az övé, ad neki. In Joga Joga Jiva Maheshwarananji, we were singing the part where he says, Jivan mukta kare bhakto ko bina swartha nishakant.
Ezt énekeltük a Juga Juga Jivában. Which means Azt jelenti, Bina kisi swartha, without any expectations in return, he frees us, all the bhaktas. elvárások nélkül ő felszabadítja minden baktáját. But we as humans, we expect a lot. De mi, emberek, mégis sok mindent elvárunk. There's everywhere that we expect something. Mindenhol várunk valamit. We expect from partners, we expect from parents, we expect from friends, we expect from ourselves, we expect from everything. Várunk valamit a partnertől, várunk valamit magunktól is, mindenhol várunk valamit a szüleinktől. And when we expect and our expectations are not fulfilled, then És ha várunk valamit, elvárásaink vannak, és nem teljesül be, akkor mi lesz? disappointment. Akkor csalódunk. So it's better not to expect things or be okay with whatever comes and whatever goes, then we don't get that feeling of disappointment. Legjobb, hogyha nem várunk el semmit, vagy pedig megbékélünk azzal, hogy amit kapunk, mert akkor soha nem fogunk csalódni. That's why it's the best nowadays with me, you know. I'm so unpredictable where I will be, when I will be, that no one knows, and 2 days before people get to know, and they're expecting, why didn't he tell me before? Because I also didn't know. És ezért van az, hogy ilyen kiszámíthatatlan vagyok, mert hogyha az emberek tudnák előre, hogy mit fogok mondani, és nem azt mondanám, akkor csalódnának. Because I live with the same theory that I live in the present, so I can't tell much about the future, because I am same like you all. És mert hogy én is ilyen helyzetben vagyok, itt élek a jelenben, nem sokat tudok a jövőről, tehát ugyanolyan helyzetben vagyok, mint ti. We all are equal. Mindannyian egyenlőek vagyunk. It's just that you all are great yogis and you can keep your back straight, and I like cushioning, that's why I'm sitting here, otherwise it's all Csak az a különbség, hogy ti mind nagy jogik vagytok, tudtok egyenes gerincsel ülni, én meg itt támaszkodok a párnának. And even in schools and colleges, you know, when the principal is speaking or someone is speaking, they go on the stage that everyone can see. És tudjátok, az iskolában is, amikor az igazgató beszél, fölmegy a színpadra, hogy mindenki lássa. So for the convenience of you all, they put me up. És ezért. But otherwise we all are same. We all are one family, we are bhaktas and disciples of Gurudev. Ezért van, hogy itt ülök fönt, hogy mindenki jól lásson, de a valóság az, hogy mindannyian csak tanítványok vagyunk, Gurudev baktái. Doesn't matter how many personal grudges we hold, or doesn't matter what problems we have, we need to stick together. Mindegy, hogy mennyi bajunk van egymással, mennyi problémánk, akkor is fontos, hogy legyünk együtt, ragaszkodjunk egymáshoz. I'm standing alone, a very strong, no sorry, not me, Tyagpur is standing alone. Hogyha ha én egyedül állok, nem valamilyen erős embert mondok, Tyagpurit. No, you know, we both are old people, we have old memories together. Vannak közös emlékeink. So, let's say he's standing alone, the strong wind comes and he flies off. Hogyha egyedül áll, és jön egy szélroham, az elfújja őt. But if we all stick together and hold hands and be one united family as we are, and strong wind comes, what happens? He doesn't fly away. De hogyha együtt vagyunk, és fogjuk egymás kezét, akkor hiába jön az erős szél, az se fog elfújni. And just imagine how much work and how much dedication and how many years Gurudev put in this family which we have. Milyen sok munkát, milyen sok odaadást, mennyi évet rakott bele Guruji ebbe a családba. And what did Holy Guruji always said? Mit mondott mindig Holy Guruji? One in all, all in one. Egy mindenben, minden egyben. So if we all are one, and you know, some families have 5 people, 10 people, 20 people, Vishwaguruji blessed me with a family of thousands. És hogyha mind egyek vagyunk, néha 5 ember, 10 ember, Vishwaguruji engem ezrekkel áldott meg. Anyone that gives us any type of knowledge, younger, older, brother, sister, enemy, friend, anyone. Bárki, aki bármilyen tudást ad nekünk, a testvérünk, a szülőnk, a barátunk, az ellenségünk, is in one type a teacher.
az tanít minket, az egy valamilyen tanár. Gurudev gave us all so much knowledge that we all now are his. We have one candle which is glowing. We all have that candle inside of us, which means that we all now are there to carry on his beautiful mission. És a Gurudeva megadta nekünk, hogy mindannyiunkban benne van az a láng, amit az ő meggyújtott, és így az ő csodás munkáját végezzük. But then what happens? We think that, oh, I'm more closer to Swamiji, or I'm doing the light there, or I'm vacuuming this hole, or I'm cooking and I'm better and this is not better. Then what happens when we have I? És mi történik? Akkor az történik, hogy azt gondolom, hogy én most közel vagyok Swamijihez, mert én gondozom a lángot, vagy én főzök rá, akkor ott az én. Mi lesz? It's me, myself and I. That is ego. Ez az ego. And what does ego do? És mit csinál az ego? Pull us down. Lehúz. Kam, krodh, mad, lobh, ahankar. Ezek Jealousy, ego, envy, anger, lust. a féltékenység, a kapzsiság, a vágy, harag, Got the point. So, when we have these qualities, these are the easiest thing which will pull us down. És ha ezek megvannak bennünk, ezek a tulajdonságok, akkor az a legkönnyebb ahhoz, hogy lejussunk. And it is said that if we do tens and thousands of mala and one swear word, that all is gone. De hogyha 10 000 málát is végeztünk, de ezek bennünk vannak, akkor minden elveszett. If someone is saying something bad at us, well and good, enjoy, be happy. Hogyha valaki valami rosszat mond rád, akkor csak élvezd. We smile back and say, Köszönöm szépen. Mondd azt, köszönöm szépen. Let them say what they want to say. Mondjanak, amit csak akarnak. If we are in peace in ourselves and we know that who we are and we know what we are doing, then we should be okay with it. Hogyha magaddal békében vagy, tudod, hogy ki vagy, akkor miért zavar? It is saying in India, when the elephant is walking and the dog is barking behind, the elephant doesn't go behind. Let it bark. És hogyha Simple. Indiában van az a mondás, hogyha sétál az elefánt és ugat a kutya, akkor az elefánt az nem törődik vele. Life is very simple. Nagyon egyszerű az élet. But we are the ones who can simplify it or complicate it. Mi magunk vagyunk azok, akik egyszerűsíthetjük vagy elbonyolíthatjuk. At the end of the day, it is always going to be our decision. És mindez végül is a mi döntésünk. But one thing which is permanent and constant, which doesn't go, is Az egyetlen állandó, amely nem megy el, kripa, the blessings. az a kripa, az áldás, ezek. Gurudev, if he's residing within us, then that divine jyoti, that divine light is residing within us. Hogyha a Gurudeva bennünk van, akkor az az isteni jyoti, az az isteni öröm bennünk van. Nothing can blow that off. Semmi nem tudja azt elfújni. But the oil is we are giving it. De nekünk kell utána tölteni az olajat. Do your karmas, do not worry about the result. A karmádat végezd, és ne aggódj az eredménye miatt. Because if we have, that's a beautiful verse, Hamare sat Shri Vishwaguruji to hame kis baat ki chinta Sharana mein rakh diya jab mat to kis baat ki chinta, which means Azt jelenti, Hamare sat, if we have Gurudev Shri Vishwaguruji with us, hogyha bennünk van Gurudev Vishwaguruji, then what is there to worry about? akkor minek aggódunk? Sharana means lotus feet. If we put our head in his lotus feet, then what is there to worry about? Sarana, hogyha átadjuk az ő lótuszlábának, akkor nincs mit aggódni. He is always with us. Mindig velünk van. He is omnipresent, everlasting. Mert hogy mindenhol jelenlevő és örökkévaló. In the same way, when a small child is crossing a thin log, Hogyha egy kisgyerek keresztül megy egy keskeny pallón, but the father or the mother is walking beside and holding the hand, és ott megy mellette az apja, anyja, fogja a kezét, then the kid
gives up that fear. akkor a gyerek nem fog félni. Because he knows or she knows that in any case the parents will be there to save us, to protect us from falling. Mert tudja, hogy a szülők mindenképpen megvédik attól, hogy leessen. In the same way, when we surrender and give up all our problems and everything and just say, Gurudev, I'm yours, you are mine, I trust you. So when we fall and back also, we know that he will be there to catch us. És ilyen módon tehát mi se aggódjunk, mert tudjuk, hogy Gurudeva mellettünk megy, és hogyha leesünk, akkor megfog minket. He gave us so much in our lives. És olyan sokat adott már az életünkben. And what does he need in return? És mit kér válaszul, viszonzásul? Nothing. Semmit. Only our love and devotion which we give to him. Csak a szeretetünket, odaadásunkat adjuk. When we are now praying and doing this Zoom satsang with this prayer for his health, amikor imádkozunk ezen a Zoom satsangon az ő egészségéért, then we should not have that fear inside. Oh, what is happening to him? Is he going to be okay? Is everything going to be okay? What is wrong in this and that? Akkor ne úgy csináljuk, hogy aggódunk, hogy mi lesz vele, milyen bajok történhetnek. When you touch his feet, then what happens? Ha megérinted a lábát, mi történik? He takes our problems, our karmas, everything he takes out. Átveszi, kiveszi a karmáinkat, a problémáinkat, mindet. Then he processes it. Aztán, And then when he blesses us, then he gives us good energy, good blessings. aztán ő azokat processzálja, és azután megáll téged. Jó So he is very egészséggel. sensitive to feelings. Nagyon érzékeny az érzésekre. So if we all are doing our mala in worry and sending him fear, then he receives that from all of us. Hogyha a málánkat úgy gyakoroljuk, hogy félelem van bennünk, akkor ő azt megkapja. That's why the bhava, the feeling with which we are doing anything in life is very important. Ezért nagyon fontos az, hogy milyen bávával, milyen érzéssel teszünk bármit is az életben. If we send our love and devotion with a pure heart, then that is what is going to be listened and accepted. Hogyha tiszta szívünkkel, szeretetünkkel csináljuk és azt küldjük, akkor az lesz. Anything that we do Bármit teszünk, should be with full devotion, love and pure heart. teljes odaadással, szeretettel, tiszta szívvel tegyük. Then that thing will always be successful. Akkor az mindig sikeres lesz. But we need to go within, trust ourselves more. De befelé kell ehhez menni, és magunkban jobban megbízni. If we have a question, if we have a doubt, Ha kérdések vannak, kétségek, our minds are more than capable to find the answers of it. akkor tudjuk, hogy az elménk az teljes mértékben képes megtalálni a választ. But we need to trust ourselves. De bíznunk kell saját magunkban. Most of the times we create the questions and we know the answers, but still we want to hear it from someone else, És even though it's going to be the same answer. kérdéseket hozunk létre, belül tudjuk a választ, de mégis kívülről akarjuk valakitől hallani. So self-love is the most important. Nagyon fontos, hogy szeressük magunkat. If we love ourselves, we trust and believe in ourselves, then we will start believing and trusting and we will be more open to surrender and devotion. Hogyha szeretjük magunkat, megbízunk magunkban, bízunk magunkban, akkor tudunk megnyílni, akkor tudunk odaadóak lenni. Because the only person who knows everything is him. Mert az egyetlen személy, aki mindent tud, az csak ő. The person who can remove and delete, press Control A, delete, is him with all our karmas and paste something new. Ő az egyetlen, aki meg tudja nyomni a törlés gombot, amivel a karmáinkat kitörli. Life example. Egy példa. You know, in India we believe in astrology. Tudjátok, Indiában hiszünk az asztrológiában. So I made my charts. Megcsináltam a képletemet. According to my charts, my life would be slightly different. A képlet szerint az én életem kicsit más lenne. And that is the proof that he can change anything. És ez a bizonyíték arra, hogy ő mindent meg képes változtatni. One more life example, one person who I know. Még egy másik példa, valaki, akit ismerek. So when how many of us were sitting with Swamiji thinking we need to go and we asked Swamiji, can we go? And he said, sit few minutes.
És hányszor fordult elő, hogy ott ültél, és arra gondoltál, hogy menni akarok, és Swamiji akkor azt mondta, hogy maradj még 3 percet. How many of us? Hányatokkal fordult ez elő? Many. Why? There must be a reason behind it, which we do not see, but he sees. Mi ennek az oka, amit mi nem látunk, de ő igen? One very high-ranking army officer in the Indian army. Egyszer egy királynak a vezére, He came to Swamiji to Nipal ashram. oda jött Swamiji ez a Nipal ashramhoz, egy magasrangú katona. I need to go, Swamiji. I have meetings. Szükségem van találkozni vele. Wait a while. Wait a while, Swamiji said. Kicsit várjál, mondta Swamiji. He said, I need to go, I need to go. Mennem kéne. Few minutes sit. Egy picit még üljél, And the third time he again said, Swamiji, but I need to go. de harmadszorra már azt mondta Swamiji, most már mennem kell. That's what I'm saying. Khud ki kripa, khud ki ichha means we need to do the initiative. He will show us the way. He will not pull us and drag us. Erről beszélek, hogy ő csak megmutatja az utat, de nem vonszol rajta végig. So third time, Swamiji said, okay. Harmadszorra pedig Swamiji azt mondta, rendben. While driving back to his army camp, Amikor visszafelé ment a laktanyába, his car got shot from every single angle possible. The car got shot from every single angle possible. akkor minden irányból lőttek az autóra, But this is his shirt. The bullet went through here and didn't even touch him. és akkor az történt, hogy az inge is kiukadt, de ő egyáltalán nem sebesült meg. So at the end he's still protecting us. Tehát még mindig véd minket, But if he would have waited for a certain period of time, then maybe that wouldn't have happened. de lehet, hogyha még egy picikét várt volna, akkor nem is történt volna ez. Since that day onwards, now even he is now before he was lower, now he is the second highest general in the army. Azelőtt kisebb rangban volt, de most már a második legmagasabb rangú tábornok a hadseregben, And now he probably has much more important meetings than he had at that time. és bizonyára most még sokkal fontosabb találkozói vannak, mint akkor. But now if Swamiji says stay, he does. Most már, hogyha Swamiji azt mondja maradj, akkor Recently, marad. last 2 weeks back, he was in the ashram and he decided to stay the whole day, even though he didn't have much time. 2 héttel ezelőtt volt az ashramban, és akkor egész napig maradt, pedig hát nagyon kevés az ideje. So Gurudev might not clearly say, look, this and this is going to happen to you, but he will probably solve the problem or work with it. Gurudev nem mondja meg világosan, hogy miért maradjál, de dolgozik a problémádon. So when we get a thorn in our foot, we should be grateful that it's a thorn and not something else. Tehát, hogyha valami tüske megy a lábadba, akkor legyél hálás, hogy az egy tüske csak, és nem valami súlyosabb. Because maybe something much bigger was supposed to happen, but it was solved. De lehet, hogy valami súlyosabb dolog történt volna, és csak ez lett. That's why it is said Guru Agya Avicharanya, which means doesn't matter how illogical it sounds, we follow the Guru Vakya. Ezért mondják azt, hogy bármilyen logikátlannak is. Because for our minds it looks very illogical. Kövesd a Guru Vakyát, mert csak az elménk számára tűnik logikátlannak. But there is something hidden there which we don't see. De van valami mögöttes dolog, amit nem látunk. And maybe it's better for us not to see. És lehet, hogy jobb, hogy nem látjuk. So that's why trust, surrender and pure devotion is more necessary. Ezért bízzál benne, add át magad, a tiszta odaadásra nagyobb szükség van. We say ja bhakti hai vaha bhagavan hai. Where there is bhakti, where there is pure devotion, then God even comes there. Ezért azt mondják, hogy ahol bhakti van, tiszta odaadás, Isten otthonol. But that bhakti and the bhakti with which bhava, with which feeling, that is most important. De az a fontos, hogy milyen bávával, milyen érzéssel van az a bhakti. So I wish you and us all pure bhakti, pure devotion, pure love, and that we all be in peace inside and outside. Ezért azt kívánom nektek,
hogy ilyen bávában legyetek, békében legyetek, kívül és belül, nem csak nektek, maguknak kívánom ezt. If there is a lock, there is a... Ha van zár, van kulcs. And the key is being found by... És a kulcsot hol találni? us. Ki találja meg azt a kulcsot? Mi magunk. There is always a solution. Mindig van megoldás. Just we need to trust and believe ourselves more, then we will trust and believe Gurudev. És csak bíznunk kell magunkban és Gurudevában. I know you're bored, I'm done soon, don't worry. Tudom, már unod. Hope I was not too boring. Ne aggódj. And hope to see you all soon. Remélem nem aggódtok, remélem hamarosan találkozunk. Many blessings from Gurudev. Gurudeva sok áldása. Much love from me. És sok szeretetem. And hope to see you all soon, somewhere, sometime. Hamarosan találkozunk, remélem, valahol, majd valamikor. The best was Reka, you know, they were all waiting for me and saying, and every time I used to say I would come soon, I would come soon, and that soon took 26 years. So hopefully this soon doesn't take 26 years. A legjobb az a Rieka volt, ahol azt mondták, hogy hamarosan jövök, és ez a hamarosan, ez 25 év volt. Remélem, hogy ez a hamarosan nem lesz annyi. Have a beautiful, blessed evening, day. Jó áldott estét kívánok. Be happy, smile more. Legyetek boldogok, többet mosolyogjatok. And everything will be okay. És minden rendben lesz. Everything is okay, but Minden. if it's not, it will be. Minden rendben van, de ha nem, akkor rendben lesz. Swasti prajabhyam paripalayantam nyayena margena mahin mahesha Go brahmanebhyo shubhamastu nityam loka samasta sukhino bhavantu. Om shanti shanti shanti. Om Shalapurji Mahadeva ki jai. Devasdev Devashwar Mahadeva ki jai. Shudip Narayan Bhagavan ki jai. Hindu Dharam Samrat Paramahansa Swami Sri Madhavanand Puriji Sadgurudev Bhagavan ki jai. Vishwaguru Mahamandaleshwarja Paramahansa Swami Sri Maheshwaranand Puriji Gurudev ki jai. Om Namah Parvati Pataye Har Har Mahadeva Shambho. Avatar Puriji ki jai. Hope I didn't bore you all too much. Remélem nem nagyon untattalak benneteket. Some of you maybe yes. Sorry for that. Lehet, hogy valaki unatkozott, bocsánatot kérek. But sometimes I'm good for a change. De néha változtatni kell. We all carry a certain bag. Mindannyiunknak van egy bizonyos csomagja. Baggage of emotional baggage, mental baggage, all types of baggage. Érzelmi csomag, mentális csomag, mindenféle. But when we came here, we left that bag outside that door. De amikor ide bejövünk, hagyjuk azt a csomagot kinn az ajtónál. Don't worry, no one is going to steal it from you. Ne akkor senki nem fogja ellopni. Because all of us are carrying that, our individual bags. Mert mindenkinek megvan a saját csomagja. But hopefully when we are here in an atmosphere of love and positivity, our bag reduces when we go out. De remélhetőleg, hogyha itt vagyunk a pozitív atmoszférában, akkor csökken a csomagunk súlya, amikor kimegyünk. So, be happy. Legyetek boldogok. Smiling faces are better than sad faces. A mosolygó arc jobb, mint a szomorú arc. And if sadness comes, It it shall pass. És hogyha jön a szomorúság, el fog. So don't be so serious in life. Ne vegyétek olyan komolyan az életben, Enjoy it. hanem élvez. It's more fun when you do it. Ez jobb, viccesebb annál, mint amilyennek gondolok. And now I realize how hard my job is. Most jöttem rá, nehéz az én munkám. You know, before it was multiple lunches and multiple breakfasts. Now I'm like, okay, I'm having 9 to 10 stops a day, driving 6 to 10 hours a day, but I'm enjoying it. Mert hogy több reggeli egy nap, több ebéd egy nap, és azután 8-10 órát vezetni, de én élvezem. And what energizes me is you all. És mi az, ami nekem energiát ad? Ti mind. And especially when you guys smile. És különösen, mikor ti mosolyogtok. You see, we should be innocent like her.
That was it? We should be innocent like children. Mi legyünk olyan ártatlanok, mint a gyermekek. That's why they said, Bachcho mein Bhagwan ka roop hai, which means in the child is the children are form of God because they are innocent, they are good, they are pure. Ezért mondják, hogy a gyermek az Isten formája, And you want to know you want to know a secret? Akarjátok tudni, mi a titok? Yes. Inside we all are children. Belül mindannyian gyermekek vagyunk. So get that child out. Hozd ki azt a gyermeket, And be happy. és legyél boldog. And if we are like this flower, Hogyha olyanok vagyunk, mint ez a virág, and the petals are us, és mi vagyunk a szirmok, and the green part and the stem is Gurudev, és a zöld rész, a szár, az Gurudeva, and he's holding us all together. és ő tart minket egybe. But if we go like this, then what happens? We fly like this. Ha pedig így szét vagyunk, akkor mi lesz? Szétrepülünk. So it's better to stay united, and then we come back like this to Gurudev, Ezért jó, hogyha egységben vagyunk, és így térünk vissza Gurudevához, or we just fly off. vagy pedig el. So it's better to be happy. Jobb, ha boldog vagy. Shridhar Bhagwan ki jai. How do you say prayer in Hungarian? Huh? Mondják magyarul. Ima. Prayer. Huh? Imas. Ima. There are too many words. Pick one. Ima. I think you all can stay seated, that we all can have. Maradhatok ülve, hogy jobban láthatok. As I said, the bag won't disappear. You put the bag down. Nem fog eltűnni a csomag, tedd le. There, the green one. So we see everything. We just need to look back. Was that boring? Unalmas? Blessing. Huh? You know, that this proves that I'm like all of us. We are all same. You know, I also need some boost. You know, like you are great, and then I'm like, yay. Ez bizonyítja azt, hogy én is csak olyan vagyok, mint ti mind. Szükségem van arra, hogy valami energiát kapjak. Don't worry, you don't need to be scared like with Gurudev. You know, we were sitting like, what will happen now next? Nem kell, hogy megijedjetek, mintha Gurudeva lenne itt, hogy mi lesz most. Actually, we shouldn't be scared and worried with him either. When we come to him, we smile, be happy, talk to him instead of just being. De valójában akkor sem kell, hogy ijedtek legyetek, hogyha az ő jelenlétében vagytok, hanem akkor is csak mosolyogjatok és legyetek boldogok. Om Shri Puriji Mahadeva ki jai, Vasudev Mahadeva ki jai, Shri Bhagwan ki jai, Hindu Dharam Samrat Paramahansa Swami Sri Madhavanan Puriji Sadgurudev Bhagwan ki jai, Vishwaguruji Mahamandaleshwarja Paramahansa Swami Sri Maheshwaranand Puriji Gurudev ki jai.